Sok mindent látsz előre, Kay, de még meglephetlek. Miért utálsz annyira, Sivana? Csak a magam módján keresem a dicsőséget a hazánknak. A te iskoládat jelöltem meg másodikként, Sona. A számüzetés nem hozt meg a megváltástól, Zed. Zeri, vajon mi a legújabb találmányod? Ennek az iskolának a színeit nem ismerem. Jöhet a megvilágosodás? Mindenki hívónak örülök. Neki, négy baron! Úgy tűnik, csak meg lehet lepni, Kay. A harag megmérgezi a bátorságot, Sivana. Kár, hogy nem láttad. A szenvedélyed inspirálni fog, Sona. Talán holtan jobb tanár leszel, mint élvezett. Zeri, a hit egyszer ad, máskor elvesz. Köszönöm a leckét. Példamutató technika. Az átlényegülés sosem garantált. Én is így járhatok, ha óvatlan vagyok. Minden teszten átmegyek. Megéri a halhatatlanságért? Ejha, majdnem. Tanácsot kellett volna adnom. Ha nekem kell kioltani az első életet, hát legyen. Mindig örömmel osztozom. Lényegüljünk át együtt. Mozduljunk együtt. Fogjam a kezed. Az örökké valóság erejének áldásával. Még az örök hegyek is leomolhatnak. Hálás vagyok a kihívásért. Próbatétel letudva. Mi az átlényegülés ellentéte? Túlléphetsz a középszerűségen? Ezzel a hozzáállással sosem fogsz átlényegülni. Gyerünk, légy jó egy szarvú. Biztosan a makacság iskolájába jár. Kidobtak a vicc suliból? A saját tanáromként szünetet rendelek el. Az elme nem tud fejlődni pihenés nélkül. Az élet spontán, a változás elutasítása bánatot szül. Isteni visszavonulás. A folyó sosem áll meg, csak irányt változtat. Pillanat, rendezem a gondolataimat. Az utam véget ér, ahogy én akartam. Ideje megismerni a halált, barátom. Nem fogom elpazarolni ezt az esélyt. A többi diák is látta ezt? Talán új óravázlat kellene. Új nap és új lehetőség, hogy meglepjem magam. Az iskolában megtanulhatjuk, hogyan kell elbukni. Jax mester mit tenne? Tévedni halandó dolog, de tanulni isteni. Legalábbis ezt mondják. Az örök életnek nem feltétele a tökély. Tudsz valami pletykát a többi diákról? Ők miket szoktak venni? Szeretnél támogatni egy leendő halhatatlant? Az árut kiállja az időpróbáját? Néha nem az ösztönre támaszkodom. Úgy érzem, itt jó lesz. Igen, itt. Ez nem csalás, ugye? Érsz!
érzem a halhatatlanság ízét. Közelebb a mennyekhez. Újabb lépés a megvilágosodás felé. A mennyei bot mosolyog rám. Köszönet a segítségért! Veszély leselkedik. Nem látok semmit. Jön a segítség. A mennyei bot adjon erőt a harcban. Örök életre törekszem. Sok mindenre nyitott vagyok. Ahogy Jax mester mondta, a magabiztosság többet ér az óvatosságnál. Halhatatlan nem vagyok, de hív bátran, ha veszélybe kerülsz. Az utunkat magunknak kell járnunk. Az ösztönöm azt súgja, ez a helyes út, vagy hamarosan az lesz. Az ösztön életmentő lehet, de a legváratlanabb helyzetben el is csúszhatsz miatta, mint egy banánon. A megvilágosodásnak sok áldása van, de mind hatástalan a dramatikus halandósággal szemben. Bevallom, egyedül szoktam edzeni, hogy senki se lássa a hibáim. Honnan tudhatná a családom, hogy mi a jó nekem, ha még én magam sem tudom? A szenvedélyes diák a szívére hallgat, és ez veszélyesebb stratégiának tűnik, mint bármi más, amit eddig próbáltam. A halhatatlanságban a legnagyobb tragédia a szívfájdalom, mert ezt a kint kevesen tudják elviselni. Bármi erőt kapok is, azzal az elesettekért kell harcolnom. Az előrelátó diákok olyan teátrálisak, mindenbe belelátnak valamit. Az örök élet útját magam is meglelem, a szerelem útvesztőjéhez viszont segítség kell. Vajon az állandóság keresésével másokon, vagy magamon akarok segíteni? Gyorsan tanulok, de hamar felejtek. A családom örökségét a hajthatatlan botomban hordom. Nincs protekció. Kiérdemlem, amit elérek. Az öt iskola nem rivális, csak eltérőek a módszereik. Aki nem figyel, annak nincsenek ösztönei. Az isteni lét karnyújtásnyira van. A megvilágosodás nehéz, a kapcsolatok nehezebbek. A bátorság formál, és az ösztönöm hajt. A tapasztalat egyszerre tanít és eltántorít. Ha átlényegülök, az egyszarvú is átfog. A szeretethez talán másfajta ösztön kell. Mi végre a hatalom, ha nem lehet megosztani? Sodorjon az ösztön, mint a víz. Az ösztönök iskolája nem a legmagányosabb suli, de majdnem. Mennyi idő még, amíg átlényegülök? A tudás csészéjét nem lehet teletölteni, csak megtölteni. Az elvárásokat le kell rázni, mint a vizet. Tarthat örökké a szerelem? Vajon milyen lenne az égi ököl iskolája? Túl korán hagytam ott a bátorság iskoláját. A zsongó elme az ösztön ellensége. Én döntök a pályámról. Nem fejeztem be a fenséges császárnő történetét. Közel a segítség. Megsérültél? Közel a felmentő sereg. Segítség kell. Jön a segítség. Kell segítség? Ezt elveszem. Micsoda szerencse. Isteni találat. Elvárom a tiszteletet. Az áldásom rád száll. Megteszem, amit tudok. Megérdemled ezt a kegyet.
méltó jutalom. Hadd segítsek! Ami az enyém, a tiéd is. Osztozom a terhen. Külön áldás. Feláldozom magam. Érted? Minden rendben lesz. Egy szívesség neked. Íme az egyszarvúm. Az egyszarvúm kedvel téged? Jobb nem küzdeni. Adok egy percet. Közel az örökké valóság. Vár az örökké valóság. Egyszarvú, vigyél az átlényegülés felé. Az egyszarvú az örökké valóságba hív. Vár a halhatatlanság. Az ég áldását kérem. A kegyelem hatalma. Áradó csapás. Ösztön, vezess. Halandó vagy. Fogadd be a megvilágosodást. Alkalmazkodj. Gyorsan tanulok. Az ötök ereje. Improvizálj, vagy elbuksz. Én meghajolok, te megtörsz. A harc szórakoztató. Minden mozdulatot kiismerem. Nézd, ahogy tanulok. Hajthatatlan bot!